Kicsit össze tudja foglalni, hogy miről szólt az előadása? Ugye az volt a lényeges, a címe is az előadásának, hogy ezek a lovasterápiás foglalkozások hogyan hatnak környezetpszichológiai kontextusban. Igen, így van, hogy hogyan működnek így a környezet komolyan vételével. És hát erről beszéltem valóban, hogy egyrészt ez nem tudatosuló hatás, tehát hogy egyik oldalról teljesen evidensnek gondoljuk, hogy minden pillanatban, tehát tényleg minden pillanatban fizikai környezetben vagyunk, vagyis itt sosem vagyunk enélkül, de mégis valahogyan nem csak a terápiás folyamatban, hanem a hétköznapokban is ezt nem vesszük komolyan. Egymásra figyelünk. Ezt jól tudjuk a pszichológiából, hogy ez azért van, mert hogy nagyon hamar megtanultuk, hogy az aktív élőlények, és különösen a fajtársak, azok tudnak bennünket etetni és megvédeni, és emiatt rájuk jobban számítunk, és a tudatos figyelem is rájuk irányul elsősorban. Tehát a fejlődés tendenciája az, hogy a fizikai környezet ez kikerül a tudatos figyelemből, de a környezetpszichológia pontosan ezzel foglalkozik, hogy ez nem jelenti azt, hogy nem hat, sőt, sok tekintetben még mondhatnám, hogy alattomosabban hat, mert hogy nem erre figyelünk, most is egymásra figyelünk, és nem arra, hogy milyen zajok vannak. Tehát, hogy ezt érdemes tudatosítani, és erre buzdítok mindenkit, majdnem minden előadásomban, hogy értsék meg, vegyék komolyan egyrészt a környezetet, másrészt értsék meg azokat a hatásokat, amiben vagyunk, és ha már ez így megvan, akkor a harmadik lépés, hogy ezekre különösen egy terápiás folyamatban, de bármilyen oktatási folyamatban, vagy olyan folyamatban, ahol hatást akarunk elérni, érdemes ezeket tudatosan, célzottan és szakszerűen bekalkulálni a folyamatba. Ilyenkor megkeresik ön? Tehát elindul egy ilyen kommunikáció? Igen. Most is volt rá példa? Igen, most is volt rá példa, elég sok svéd, tajvani, tehát hogy a világ elég sok tájáról jöttek oda és cseréltünk névjegyet. És ez így van, tehát hogy tulajdonképpen az egész környezetpszichológia sorsa ez, hogy most már 30 éve ott beszélünk erről a kollégáimmal, és így indulnak el ilyen együttműködések, tehát akár köztéralakítások, most ahova megyek délután Nyírbátorban, ott is egy ilyen köztér, illetve városfejlesztési aktivitás lesz, tehát hogy többnyire ez történik, hogy az emberek erről még nem nagyon tudnak, pedig már 30 éve van, de nyilván ez is erről szól, hogy nem ezzel foglalkozunk, igazán. És amikor meghallják, akkor meglátják benne a lehetőséget. Említette az előadásában, hogy ökoszorongás, természethiány szindróma. Mit jelentenek pontosan ezek a fogalmak, és az állatasszisztált terápiák, vagy éppen a lovasterápia hogyan segíthet ezeken? Igen, ennek nincs igazából még nagyon konkrét szakirodalma. Ezt én egyfajta ajánlásként szeretném bedobni ide a lovas köztudatba, hogy ezzel érdemes foglalkozni. Ezek az érzelmek, a klímaváltozás, és nem csak a klímaváltozás, hanem az a nagyon-nagyon bizonytalan társadalmi és környezeti közeg, ennek a hatására alakulnak ki az emberben, hiszen az ember az egyedüli olyan faj, ami reflektál önmagára, és reflektál eddig legalábbis reflektál a környezeti helyzetére is, és azzal, hogy elindult a klímaváltozás, illetve hát már zajlik egy ideje, ezzel egy csomó mindent magunkkal kapcsolatban is át kellett definiálnunk, akár konkrétan az öltözködést. Ez most vicces, de hogy néhány évvel ezelőtt egy jó balon volt az univerzális ruhadarab, most meg egy jó esőkabát az univerzális ruhadarab, mert divatos legyen, bármikor eshet, bármikor meleg lehet. Tehát, hogy a mindennapi szinten változtatja meg az életünket, ez így folyamatban van, és ez nyilván akkora léptékű, hogy bizonytalanságot kelt az emberekben, és ebből számos érzelem alakul, az ökoszorongástól valóban, annak a hatásától, hogy nem vagyunk eleget természeti környezetben, alábecsüljük ennek a hatását, és hát az állatasszisztált terápiák, és különösen a lovasterápia, ahol egy nagyon speciális kapcsolat van az állat, más a kutyás terápia, vagy egy delfin terápia, vagy egy halakkal folyó terápia, de itt ráülnek az állatra, vezetik, gondozzák, nagyon sok tekintetben bánnak vele, és ez a helyzet lehetőséget teremt arra, hogy egy nagyon természetközeli állapotban vagy helyzetben dolgozzon a kliens, és akár átkalibrálja a társas kapcsolatait is. Tehát nem csak arról szól a dolog, hogy a természettel, hanem hogy másfajta érintkezéseket csinálunk emberekkel is ilyen természeti közegben. Tehát ez nagyon messzire vezető és gazdag hatásrendszer, amit érdemes lenne megértenünk. És az utolsó gondolat ehhez, hogy nagyon általános ma már az ökoszorongás, illetve hogy ezek a félelmek az eljövendő bizonytalan világtól, és hát a pszichológia új álláspontja az, hogy ezt nem biztos, hogy meg kell szüntetni. Ugye a szorongást nagy erőkkel, terápiával igyekszünk megszüntetni, mert zavarja a mindennapi életet, hanem hogy egy bizonyos mértéken belül maradva
az ökoszorongás egy olyan érzelem, s erre adatok is vannak, ami arra indítja az embereket, hogy barátságosabban bánjanak a környezetükkel, vagy konkrét környezetvédelmi, fenntarthatósági viselkedéseket hajtsanak végre. Maga az a helyzet, amikor már ott vagyok a lovasterápiában, azt lehet érteni, hiszen ott, vagy hát nagyjából lehet már érteni, hiszen ott a lóval kapcsolatom van, egy nagy állat, ami a természet része, meg kell tanulnom az akaratomat rajta érvényesíteni, ebben partner vagy nem, és közben rá is hatnak a környezeti hatások, legelni szeretne, nem tudom. Tehát, hogy ez egy nagyon izgalmas összehangolódás a lóval, ami mint egy ilyen buborék borul a viselkedésünkre. Tehát, hogy ott úgymond jó, ez egy érthető történet, hogy a lovasterápián mi történik. Az izgalmasabb most a kérdése szempontjából az, hogy ez hogyan jön ki a lovasterápiából, vagy mit viszek be a lovasterápiába. És valóban az, hogy mit viszek be, tehát hogy mennyire gondolom, hogy kell törődni a természettel, egy ilyen lovasterápiás kontextus felhívhatja a figyelmemet arra, hogy nincs annyi legelő, nem olyan egyszerű. Tehát egy csomó hétköznapi szinten megint tudatosodhatnak dolgok, és ezt az ügyet kivihetem, visszavihetem a lovasterápiás kontextusból. A gyerekek ennek különösen jó alanyai, akik amúgy is a környezeti nevelés fő reménységei, tehát hogy a gyerek tudja kivinni a szülőnek azt, hogy akár az evidens szinten, hogy ne szemeteljen, hogy ne fogyasszon, hogy egy ilyenfajta élőlénnyel mennyire természetes kapcsolatba lehet kerülni. Tehát az átjárás a hétköznapi helyzetek és a lovasterápia között az legalább olyan izgalmas, mint ami ott történik. A Magyar Lovasterápia Szövetséggel mióta van kapcsolatban? Jó, hát most már ez szerintem 10 év körül, tehát úgy kezdettől, és hát az elején most is megtisztelő, hogy bevonnak ezekbe a folyamatokba, hogy az elején teljes mértékig laikusként, tehát a környezetpszichológusként csöppentem ebbe a helyzetbe, de igazából ez alatt a néhány év alatt rengeteget tanultam, nyilván én nem értek a lovasterápiához, de hogy arra iszonyatosan izgalmas számomra ez az együttműködés, és nagyon örülök, hogy támogatják ennek az együttműködésnek a lehetőségét, hogy megkeresni ezeket. Ez világszerte is új, tehát lovasterápia van, környezetpszichológia egy ideje van, de ennek a kettőnek a kapcsolata, ez Magyarországon bontakozik, tehát ez egy óriási lehetőség, és nagyon hálás vagyok, hogy erre a Magyar Lovasterápia Szövetség terepet ad. Készült most egy könyv és egy új kiadvány, és most a lovasterápiás világkonferenciára meg is jelent, és ennek is egy társszerzője. Igen, hát ez megtestesülése ennek a lehetőségkörnek, amit itt látok, és úgy látom, hogy akkor talán a szövetség tagjai is látják a környezetpszichológiában ezt. Ez az első olyan könyv, ami kifejezetten a pszichológiai terápiás munkát foglalja össze azoknak a neves szakembereknek a tollából, akik ezen a területen dolgoztak, itt a Magyar Lovasterápia Szövetségben képződtek, tehát a képzés is itt dolgozódott ki, ők itt szerezték a képesítésüket, itt tanulták meg a szakmát, és most megosztják velünk, tehát ennek tényleg van egy ilyen magasztos hangulata is, hogy ez egy ünnepi pillanat, hogy ez könyvet kapott. Nagyon izgalmas volt a munka, mert a kollégák természetesen gyakorlati szakemberek, tele van esettanulmánnyal a könyv, tehát tényleg úgy forgatható, hogy aki ilyesmiben szeretne dolgozni, és pszichológus, ez pszichológusoknak szól, nagyon sok konkrét gyakorlati tanácsot kaphat, de hogy nehéz volt nekik, mert ők nyilván nem elméleti szakemberek, és azt gondolom, hogy rengeteg munka van ebben a könyvben, a szerzők részéről és mindenki részéről, de egy olyan könyv lett, ami nagyon haszonnal forgatható, nagyon szép a könyv, tehát személyesen is nagyon örülök neki, és hát az, hogy ez letevődött az asztalra, ez szerintem az egész lovasterápiás szakmának egyfajta jó antré, jó névjegy.